Köszöntöm a kedves nézőinket, Juhász Balázs vagyok, a Hangrózsa Zongoraiskola alapítója, és vendégenként köszönhetem Várnagy Andrea Liszt Ferenc díjas zongoraművészt, akivel a küldetésünk közös pontja az, hogy a klasszikus zenét szeretnénk megismertetni minél több emberrel. Andrea, ez a te életedben hogyan mutatkozik meg? Először is nagyon szépen köszönöm a megtisztelő meghívást. Én is pont azokkal a gondolatokkal érkeztem, hogy valóban a mi célkitűzésünk nagyon hasonló. Én azt gondolom, hogy nekünk azt kell megmutatni az embereknek, hogy a zenével ki lehet azokat a dolgokat is fejezni, amik szavakkal elmondhatatlanok, és hogy nagyon sokszor a muzsika gyógyír a lélekre. És én a színpadon állva próbálom ezt közvetíteni, te pedig ott a zongora mellett, amikor az első hangokkal megismerkednek, illetve már el is tudják mondani azokat az üzeneteket, amiket a zeneszerzők a hangjegyek mögé rejtenek. Az én életemben ez úgy kezdődött, hogy mindig nagyon szerettem a színpadon állni. Volt is egy olyan álmom, hogy én színésznő legyek, és teljesen szokványos a történet, és itt megint egy kicsit összekapcsolódunk, hiszen egy nagyon jó pedagógus személye az valóban tud utat mutatni ahhoz, hogy mondjuk egy gyerek akár élethivatásul válasszon egy pályát, mondjuk történetesen a zongoratanári vagy a zongoraművészi pályát, vagy pedig csak egyszerűen az életét színesítse és gazdagítsa. Nekem is volt egy ilyen zongoratanárnő az életemben, aki megmutatta, hogy Beethoven, Mozart vagy Liszt világában milyen csodák rejlenek, és az ő hatására kezdtem el azon gondolkodni, hogy a zenei pályára lépek. És aztán ott kinyílt egy csodavilág, nagyon jó pedagógusok kísértek az utamon, nagyon-nagyon sok siker, és nagyon sok kudarc, és nagyon sok biztatás volt, hogy ezen elinduljak, és amikor én visszatértem Németországból, én Németországban, Münchenben, illetve Dortmundban végeztem, akkor az egy nagyon-nagyon szép attitűdje volt, hogy ugye megszülettek a gyerekeim, és az az érzésem volt, hogy talán az lesz az én misszióm, hogy a gyerekeknek megmutathassam a klasszikus zenében rejlő szépségeket és értékeket. És nincsenek véletlenek, a véletlen Isten fedőneve. A Filharmóniától akkor kaptunk egy olyan felkérést, hogy a versek segítségével mutassuk meg a zenében rejlő csodavilágot. És így indult az a koncertsorozat, amely aztán egy nagy mozgalommá nőtte ki magát, a zenevarázslat mozgalommá, és több mint 2 millió gyereket ért már el, határon innen túl, sőt most már tengeren túl is, és ennek hatására elindultak ugye mind a nemzetközi négykezes zongoraversenyek, a mesterkurzusok, a zenei táborok, és gyakorlatilag a mozgalomnak a munkája 3 pilléren nyugszik, a tehetséggondozáson, a nagyon sok program szervezésén, illetve természetesen az én előadói művészi munkásságomon. Ugye ez természetesen azzal kezdődik, hogy én kiállok a színpadra, és a négykezes partneremmel együtt bevezetem őket a klasszikus zene világába, aztán ezt követi a nemzetközi négykezes zongoraverseny, amelyre már mi várjuk őket, és megmutathatják, hogy nekik mit jelent a zene, és a találkozási pont pedig az, amikor már zenei táborokban, mesterkurzusokon találkozunk, és így segíthetem a zenei fejlődésüket. Ez egy nagyszerű program. Köszönöm szépen! A zenevarázslat mozgalomnak a sikere talán azon a szimbiózison is alapul, hogy a társművészetek azok egymást erősítve tudják még inkább kifejezni a zene varázslatát, és még több csodát rejt így együtt, és nagyon-nagyon szeretem azt, amikor a gyerekek úgy érkeznek a nemzetközi négykezes zongoraversenyre, hogy hoznak egy rajzot, illetve egy irodalmi művet, hogy nekik milyen érzéseik voltak a darab gyakorlása közben, mi játszódik le, akár a lehunyt szempillák mögött, amikor gyakorolnak, tehát egyáltalán, hogy számukra mit jelent egy-egy zongoramű. És ez egy fantasztikus dolog, amikor elkezd a gyerekek képzelete, a fantáziája szárnyalni, és ott az a becsukott világ,
az egyszer csak megnyílik, és elkezdenek repülni a zenével. Rendkívül gazdaggá tudja tenni az ember életét az, hogyha le tud ülni egy hangszerhez. Akár el tudja ott mondani a bánatát, az örömét, és ez egy csodálatos dolog, mondjuk, ha egy karácsony este például a gyerekeivel együtt muzsikál, akik énekelnek, és mondjuk például zongorán kíséri. Azon kívül nagyon nagy öröm számomra, hogy a zenevarázslat mozgalomhoz a zenei élet kiválóságai a legnagyobb örömmel csatlakoznak, Kossuth díjas művészek, a Magyar Művészeti Akadémia tagjai, és négykezes partnereimként is nagy boldogság velük együtt muzsikálni, de ugyanilyen szívesen teszem zeneakadémiai hallgatókkal, akik mondjuk a kurzusaimon részt vesznek, vagy pedig hát természetesen elsősorban az én középső gyermekemmel, a lányommal, Farkas Lilivel, és nagyon szereti a közönség azt az anya-lánya szimbiózist, és annak az üzenetét, hogy bizony-bizony le lehet ülni a szülőkkel együtt játszani, és ez adta az ihletét annak, hogy a legutóbbi négykezes zongora versenyen már volt egy ilyen kategória, a szülő-gyerek kategória, sőt ennek egy olyan eredménye is volt, hogy elmondták, hogy azóta sokkal többet beszélgetnek a kamasz gyerekeikkel. Volt, aki ügyvédként, volt, aki üzletemberként azt mondta, hogy például most emiatt a kategória miatt 20 év után újra leült a zongorához, és nagyon nagy kedve van együtt muzsikálni a gyerekével. A Kaposvári Nemzetközi Négykezes Zongora verseny nyitó koncertjén játszottunk a Lilivel, és odajött egy kislány, és azt mondta, hogy na én most hazamegyek az anyukámhoz, és megmondom, hogy iratkozzunk be a zeneiskolába, és ezután csak együtt zongorázunk. És természetesen nem csak a zongoraverseny igazolja a zenevarázslat létjogosultságát, hanem az a sok-sok koncert is, mert én azt gondolom, hogy egy művésznek azt hallani, hogy a gyerekek azt mondják, hogy ezután nem fogják letekerni a rádió gombját, és adnak egy esélyt a klasszikus zenének, vagy amikor látom azt az örömet a szemükben, hogy hú, ezt a darabot ismerem, és én nem is tudtam mondjuk, hogy ez Griegnek a Hegyi Király barlangjában című műve, mert azt gondolják, hogy egy telefoncsengő hang. Hát ez nagy öröm, hogy legalább annak a követe lehettem, és azt a missziót teljesíthetem, hogy ezt a csodavilágot úgy kinyithatom számukra, hogy legyen bátorságuk belépni. Mindig azt mondom, hogy a zenevarázslat az én 4. gyermekem. Nagyon hálás vagyok Istennek, hogy 3 csodálatos gyermekkel ajándékozott meg, de a zenevarázslat az az álom megtestesülés, amit én egészen kicsi kislányként megálmodtam, és én ezért szerettem volna zongoraművész lenni. És olyan jó azt hallani, hogy most már sokszor úgy apostrofálják, hogy a zenevarázslat valóban egy sikertörténet. De én mindig azt mondom, hogy ezt nem lehetett volna egy közösség nélkül. Szoktam emlegetni Böjte Csaba szavait, aki egyszer nekem azt mondta, hogy tudod, hogy ha nem hiszel a jó emberekben, akkor kezdj el valami jót tenni. Meglátod, hogy mennyien odállnak majd melléd. Voltak buktatók, voltak elkeseredések, de valahogy olyan sima volt az út, és nagyon sokszor megfogták a kezem, mellém álltak, és úgy együtt szerettünk volna a munkatársaimmal, a művésztársaimmal egy valami csodát létrehozni. És az együttes erő az igenis képes minden akadályt legyőzni, és jó most már így közösen örülni ennek az eredménynek, hogy egyre többen követik ezt a példát, és nagyon megtisztelő azt éreznem, hogy ugye én Németországban végeztem, Münchenben és Dortmundban, és hogy figyelik a munkásságomat, és szeretnék, hogyha ennek a csíráit valahogy elvetném ott is, és elmondanám, hogy hogyan is lehetett, ahogy az előbb mondtuk, sikertörtént a zenevarázslat, akár Magyarországon, akár a határon túli területeken, Kárpátalján, Erdélyben, és most reméljük, hogy majd Münchenben is. A zenevarázslat név honnan ered? A zenevarázslatnak volt egy elődje, a zeneképzelet, és nagyon jól rímel ez a 2 név, ugyanis akkor a turnék voltak a fókuszban, hogy a gyerekek figyelmét felkeltsük, tehát a képzeletük elinduljon.
És aztán lett belőle egy zenevarázslat, mert most már ők jönnek és varázsolnak nekünk. Hát most dióhéjban ennyi lenne, és biztos, hogy nagyon sok mindent kifelejtettem, de hogy én miért álmodtam meg a zenevarázslatot? Te miért álmodtad meg a hangrózsát, Balázs? Létre akartam hozni egy olyan közeget, ahol a fiatalok, vagy akár az idősebbek is kötetlenebbül, szabadabban tudnak ismerkedni a klasszikus zenével, ugyanakkor próbálom beépíteni a zeneiskolákra jellemző előnyöket is. És hogy jött maga az ötlet, Balázs? Tehát miért szeretted volna, honnan jött ez az indítatás neked? Pont a szabadság miatt, mert úgy gondolom, hogy sokak számára a kevesebb kötöttség jelenti a zenének a varázsát. Én azt gondolom, hogy ez egy fontos kulcsmondat, és egy előny a szabadságban az idő, az egy nagyon fontos tényező. Annyi minden lehetősége van ma már egy gyereknek, bármilyen szakkör, foglalkozás, és én úgy gondolom, hogy a mi gyerekkorunkban azt, hogy 3-szor mentünk zeneiskolába, az beilleszthető volt. Azonban a 21. században tényleg nagyon kell takarékoskodni az idővel, a sok-sok tanulás mellett, és ez egy fantasztikus dolog, hogy lehetővé teszitek, hogy mondjuk egyetlen délutánját szánja rá a zenére, de azt abszolút koncentrált módon. Azt mindenképpen fontosnak tartom, hogy a kötetlenebb zenei foglalkozások mellett produkciók azért létrejöjjenek, mert ezek a fejlődés mérföldkövei, és nagyon jó utólag is visszatekinteni ezekre. Éppen ezért minden fél évben rendezünk egy növendékhangversenyt, ahol minden növendék, gyermekek és felnőttek egyaránt megmutatják a tudásukat. Nagyon nagy megtiszteltetés ért bennünket decemberben, hiszen Andrea elvállalta, hogy vendégünk lesz ezen a koncerten, és most arról kérdezem, hogy hogyan érezte magát ezen a növendékhangversenyen. Hát remekül. Tehát az az igazság, hogy ezt nagyon szeretném megköszönni minél többször nektek, mert valóban egy szép ajándék volt, és éppen akkor jöttünk haza Erdélyből, tehát Székelyföldön volt egy nagy turné, és azért az embert ez fizikailag igénybe vette, hogy 10 órát vezetett haza, de amikor megláttam azt a sok-sok csillogó szempárt, és azt a lelkes várakozást, akkor az ember tényleg egy olyan energiát kap, hogy hegyeket képes elmozdítani, és az az igazság, hogy elég nagy programmal készültünk, és ott közben jött az ihlet, hogy melyik műveket is játszok, mi köti le a gyerekeket, a felnőtteket, és pontosan az jutott eszembe, hogy ez olyan kedves volt, hogy ilyen csomagocskákat helyeztünk el a fa alá, hogy nem arról szólt ez a koncert, hogy mi milyen gyorsan zongorázunk, és mekkora bravúrokra vagyunk képesek, hiszen akkor a művész kerül az előtérbe, hanem pontosan azt szerettük volna, hogy a lelkükben üzenetekkel menjenek haza a gyerekek, a felnőtt zongorát tanulók, és nagyon örülök, hogy ilyen sok-sok pozitív visszajelzés érkezett, akár még később, képzeled Balázs, Messengeren megkerestek a sorok között ülők, és ez nekem nagyon-nagyon jól esett, és azt láttam, hogy ti egy igazi közösséget formáltok. Tehát az egy fantasztikus dolog volt, hogy az egész pici, tehetséges gyerek mellett aztán azoknak is helyt adtatok, akik nem tudtak személyesen részt venni, tehát a videóik megjelentek, végighallgattuk a produkciókat, és aztán jöttek a felnőttek. És mindegyik növendékkel játszottál egy 4-kezest. Mi azt hirdetjük, hogy együtt muzsikálni az a világ legjobb dolga. Egymásra figyelni, és nem az elmagányosodás útján haladni, és az, hogy te leülsz velük, időt áldozol rájuk, és teljes jogú partnerként ott vagy mellettük, és nagyon szép volt egyébként az is, ahogy figyeltél rájuk, ahogy segítetted őket, ahogy tulajdonképpen ugye a tanár-diák párosnál például a zongora-versenyen igazi támasz vagy, és szerintem ez nem csak neked, nyilván neked is,
de a gyerekeknek egy életre szóló élmény lesz. A tanárral együtt muzsikálni és csodadarabokat együtt előadni. Én köszönöm, hogy ezt megkaphattam ajándékként, és pontosan ez jutott eszembe, hogy milyen szép, hogy tulajdonképpen a gyerekek kaphatnának ajándékot karácsonykor, és ők ajándékoztak meg minket a karácsony előtti utolsó napokban. Ez valóban szép indulása volt az ünnepnek. Az is különösen tetszett, hogy nálatok nem csak gyerekek muzsikálnak, hanem felnőttek visszatérnek ahhoz, amit gyerekként elkezdtek, aztán bizonyos okok miatt talán abba hagyták, lehet ez egy csalódottság, lehet időhiány, de most újra kedvet éreznek, és teljesen civil foglalkozást űző emberek, akik nagyon nagy felelősséggel bíró munkát végeznek, azok most az idejükből 2-3 órákat, akár naponta odaszállnak, és veled együtt játszanak, és gyönyörűen formálnak egy darabot. Egyszerűen, amit nekem nagyon feltűnt, hogy a hangképzésre odafigyelnek, az igényességre, azt, hogy van egy indítás, egy levegővétel, hogy gyakorlatilag a zene az életük részévé válik, hiszen láttam a gesztusokból, láttam azokból a törekvésekből, és teljesen mindegy, ez is nagyon-nagyon szép üzenettel bírt, hogy akár hibák is előfordulhatnak, hiszen nem a perfekcionizmusról kell szóljon egy ilyen karácsonyi koncert, vagy bármilyen növendékkoncert, hanem a bátorságról és a szándékról, hogy ők valóban muzsikálni szeretnének, és valóban azt az áldozatot is vállalják, hogy amikor annyi mindent kínál a világ, ők ott ülnek a hangszer mellett, és odáldozzák az idejüket, és valóban nyitogatják a lelküket. Aztán nekem ez nagyon-nagyon tetszett, hogy a végén egy szólót is játszol, mert hogy megmutatod, hogy idáig is lehet fejlődni, és például ez a gesztus, hogy mindegyik ilyen nagy koncertre meghívsz egy általad tisztelt művészt, nagyon nagy örömmel mondtam igent, és bármiben így számíthattok is a továbbiakban rám, mert én azt gondolom, hogy ez a zenekedvelő és zeneművelő közönség kinevelésének az útja. Mindig hangsúlyozom, hogy ha nem nevelünk közönséget, akik valóban szeretik a klasszikus zenét, akkor nem tudjuk majd feltölteni a szép sorokat mondjuk a nagy-nagy koncerttermekben, és itt pontosan azt láttam, hogy nagyon nagy örömmel várják akár a másik produkcióját, akár nagyon nagy izgalommal a sajátjukat, de ez egy fantasztikus dolog, hogy egy ügyvéd, egy orvos, vagy pedig egy egyetemi hallgató leül, és gyakorol, és próbálja magát kifejezni a hangszerén. Én nagyon köszönöm ezt az élményt, és nagyon-nagyon biztatlak titeket erre a munkára, mert nyilvánvalóan én itt a nagyon szép karácsonyi koncertet hallottam, és vehettem részt rajta nagy örömmel, de a munka nagy része az nem látható, és rengeteg energiátok, rengeteg álmotok benne van ebben a kezdeményezésben, és ez valóban példaértékű, és amit én ott láttam, hogy 15 ember mondjuk tényleg a legnagyobb örömmel és a legnagyobb várakozással tekint arra, hogy karácsony előtt megmutathassa a tudását, ez számukra egy örök élmény lesz, és a legnagyobb karácsonyi ajándék. A növendékek produkciója mellett a tanári előadást azért tartom fontosnak, mert a tanár nem csak szóban kell, hogy utat mutasson, hanem mind a gyakorlásról, mind a kiállásról személyes példát kell mutasson. És úgy gondolom, hogy egy tanár leginkább így lehet hiteles. Én is köszönöm Andreának és kedves lányának, Linának, hogy elfogadták a meghívásunkat, és
nagyon nagy örömmel láttunk benneteket vendégül. Nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk a Zenevarázslat és a Hangrózsa közös produkciójáról. Mind a növendékeket, mind a közönség többi tagját meghatotta ez az előadás, és úgy gondoljuk, hogy ezzel nagyon nagyszerű karácsonyi ajándékot adtunk nekik. Köszönöm szépen, és tényleg nekünk is nagy öröm volt a sok-sok visszajelzés, de különösen nagy ajándék volt az az ötlet, amit neked köszönhetünk, Balázs, hiszen az, hogy egy 6 kezes produkciót is hallhatott a közönség, talán ez volt a csillagszóró, vagy a csúcsdísz a tetején, de olyan szép volt, ahogy ott 3-an leültünk, és hát egy Rachmaninov muzsikával valóban pontot tettünk erre a gyönyörű koncertre, és én azt gondolom, hogy annak is volt egy ilyen szimbolikus jelentés, hogy el lehet 3-an is férni a zongoránál, hogyha egy irányba tekintünk, és már is visszakanyarodunk az interjúnk első mondatához, hogy mi azért egyúttól haladunk, és az mind a kettőnknek a missziója, hogy legyen a zene mindenkié, ahogy Kodály Zoltán is mondta. Bevallom, egy kicsit izgultam is, hogy hogyan jön létre ez a 6 kezes produkció, mert hát a koncertre készüléssel nagyon el voltunk foglalva, és Andrea is a Zenevarázslat koncertjeivel, és találtunk egy fél órát az előző héten, amikor az Opera Zongoraterem jóvoltából bekéreckedhettünk ide, a Stand Sons bemutatóterembe, és azt a zongorát kipróbálhattuk, és azon a zongorán összejátszhattuk ezt a Rachmaninov keringőt, amit végül is színpadra vittünk. Én mondtam neked, hogy nem kell izgulni, mert én azt gondolom, hogy ha az embernek együtt dobban a szíve, akkor biztos, hogy ebből csoda lesz. Mindenki megtanulta a saját szólamát, és aztán én úgy gondolom, hogy te is azt tapasztaltad, hogy leültünk a hangszerhez, és az első pillanatban megszületett a csoda, és nagyon boldog voltam, hogy valóban itt zeneileg is egy irányban gondolkodunk, és mindenki egyenrangú partner volt. Én ezt nagyon élveztem, hogy a Lili is beleszólt, te is mondtad, és én ott a középen ülőként összefoglaltam, hogy is fog szólni ez a mű, és valóban nagy siker volt, és lehet, hogy ezzel a nálatok tanuló gyerekeknek is kedvet ébresztettünk arra, hogy bizony-bizony még több 4 kezest játszanak, vagy akár 6 kezest is, mert együtt létrehozni a varázslatot, ahogy ezen a koncerten is történt, az valóban egy karácsonyi csoda. Köszönöm szépen az interjút, és azt, hogy velünk voltál a koncerten. Biztos vagyok benne, hogy még lesz közös munkánk. Én is nagyon szépen köszönöm, és ez valóban egy szép felütése volt az új évnek. Hadd ragadjam meg én is az alkalmat, hogy mindenkinek örömökkel, sikerekkel, áldásokkal teli, zenében gazdag, boldog új évet kívánjak. Én is hasonlóképpen mindenkinek boldog új évet kívánok.